Kiemelő, figyelj! Ott a vízparton a gyerek. Ott benne a vízparton. Nagy címere. Az a maszkos te! Rácol! Kötött szürke kesztyű mindkét kezén. Ütöm a vállat, jó? Ott állnak is pártal. Volt ez a rohadt zsidószekerest akarom. Engedjük a kamerát! Gyere! Elég rugott, én vagyok, a X-1-es, gyerünk, vigyél! Várjátok! Fordít Márti! Gyere, vigyük! A szipom elveszed, nem! Vigyétek innen, gyerünk! Húzzátok el! Gyerünk! Takar! Elveszed! Tedd hátra a kezed! Szipom elveszed! Tedd hátra a kezed! Nem, nincs a lettem! Szipom elveszed! Uram, szipom elveszed! Várjál, ne véded! Fogjátok? Milyen? Földes cső! Ereszkedjenek, olyan a tízet elveszed! Erőre meg lesz a tüzője! Menjen le hozzá! Van, vagy a főnöködét mondja? Ki a főnököd? Hanyas? 301-es! 301-es. Oké, földes jött ide, ott van. Nem hozza a bonom! Annak vagyok, jó! Először találjuk! Milyen négy áll össze! Milyen négy áll össze! Ott van a parton a cipőm! Figyelj, figyelj, figyelj! Nem jár! Nem mész vele? A cipő volt a parton! Fekete Adidas cipő! Szemét előállította. Én vagy én. Hol van a cipője? Ott van a 26, fekete 78, a pálya! Megtaláljuk magát! rendőrfőrmester, Dokumentálás egészen a gépkocsi. valamint a Dokumentáló adatait írjuk föl. 17, 852, őrmester. Igen. Mi fogtátok? Ide rugott a bal alkaromba, nekem. Elműséltem el. Elszólítom a sajtómunkatársait, hogy akadályozzák a rendőri műveletek végrehajtását. Tartsatok ki, fiúk! Adják, amit akarok. Mindent bele, azt csinálsz, amit akarok. Lia! Lia! Úgy kell, Lia! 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 Úgy kell, Lia! Lábot a motorából! Kácsa! Jó, jó! Hölgyeim és uraim! A kurva anyádat! Kurva anyádat! Engedjen! Engedjen! Akkor egy csalódjon kezemetek köszön! Mi van te? Engedjetek már el! Vállalok ezzel! Csak ide hozom, itt a most! Engedjen! Befejeztem! Befejeztem! Jó! Megdugottam! Gyerekek, megdugottam! Az enyém. Nem tanultál, igaz? Volt elég még. Nem volt elég. Hagyjatok végén. Nem volt elég, egy kis kikeci. Elég volt. Elég volt, mindent. Elég volt. Állhatok? Álljál föl, azt nem fog fájni. Nem egyszer kiengedni. Állj föl és nem fog fájni. Adom vagyok. Adunk ki a zsebből. Na most. Igen. Hol vagyok? Hát, hogyha akarja tőle,